Hello, sziasztok! Én GameBorg T987 vagyok, és ez a Soldier of Fortune 2 végigjátszásnak a 8. része. Az elmúlt részek és végigjátszások alatt csomószor így összezavarodtam, hogy hanyadik rész jön. Most már megfogadtam, hogy megnézem előre, és jó megjegyzem, úgyhogy ez a 8. epizód. Túl vagyunk egy hongkongi pályán, ami után rögtön ugye kiderült, hogy ezt a boltot, a főhadiszállást is így megsemmisítették, ugye lelepleztek minket, az ellenfeleink, akik ugye a vírussal így üzérkednek, és ennek egy robbantás következtében ugye Sam kórházba került, és a kórházban megvédtük Samet ezektől a bérgyilkos katonáktól, és ugye sikerült amúgy a vírusról is így megtudunk egy csomó mindent. Olvassuk el ezt a részt. Amint megérkezte a kórházba, a Prometheus ügynökei azonnal Sam Gladstone életére törtek. Madeleine Taylor eközben meggyilkolták. Samet egy titkos helyre szállították, így ő már biztonságban van a további merényletektől. Keresd meg Mitchell igazgatót és Wilson igazgató helyettest, akik majd kidolgozzák a következő küldetést. Tehát most a fő hadiszálláson vagyunk Texasban ismét, és itt megint egy eligazításon fogunk részt venni, úgyhogy nézzük ezt a részt. Ugye ilyen Texas Lockhart. Stop by the firing range before you meet with the director. Our lab boys will have a present for you. Would you like an escort? I know the way. A lőtérre kell mennünk. Meg kell tárgyalnod a nemrég történt könyvesbolt ellen intézett támadás részleteit és a vírust. Keresd meg Mitchell igazgatót, igen, és mondták, hogy menjünk. Egy új fegyver kell kipróbálnod, jelentkezz a lőtéren. Azért hajolok így amúgy közel, mert ugye ez a High Resolution Full HD-s mód miatt elég kicsik a szövegek. Itt vagyunk a lőtéren. Firing range, az arra, vagy erre. Firing range, ugye ez a lő gyakorló pálya. Megint olyan meleg van, gyerekek, hogy hihetetlen, tehát meggyulladok. Vártam már egy klíma ebbe a GameBorg kuckóba. Itt vagyunk, firing range. I was told you have something for me. Oh yes, come in. The Army has asked us to test out a new weapon for them. The Objective Individual Combat Weapon, or OICW for short. Are you familiar with it? Yes, I've heard of it. But everything I've read suggests it won't be available for several years. Yes, that's the Pentagon's official stance. In reality, though, the Army is much further along in its development than the general public is aware of. I see. Let's try it out, shall we? Of course. Hogy ezt beszélt. Azt hittem, hogy ez a fazon beszél. Firing apparatus is based on standard 5.56 ammunition. As with your M4, the OICW has single shot, burst fire, and full auto firing modes. Try them out on the target in stall number 4. A 4-esen. OICW also functions as a sniper rifle with 20 times magnification capabilities. Look through the scope if you would, and hit target number 3 on the head. Nice shot. Notice the tactical readout available in the scope view. In the upper right corner is your rangefinder. In the lower right corner is your ammo count for both 5.56 ammo and grenades. In the lower left corner is a menu.
which allows you to choose between weapon, laze, range plus, range minus, and night vision. You can cycle through and select options in the menu using the weapon special 3 and 4 keys respectively. Night vision is just what it sounds like. Selecting it turns your scope into a pair of night vision goggles. The weapon entry allows you to choose between 5.56 ammo and grenades. Select laze when aimed at the target in stall number 2. When you select laze, a red dot will appear in your view. Line up the crosshair with the red dot to calculate the correct arc for your grenade launcher. Now, destroy the target with a grenade. Most a gránáttal. Tehát ugye a fegyver specifikációval lehet ezt az új stúkert így használni. Most elmettek, a gránátvetőn van. Kicsit nem világos amúgy. Nem értem most... Tehát oké, hogy... De miért nem lövi el a gránátot? Gyerekek, nem értem, hogy mit magyarázott ez az ember. Na. Tehát nem akarja a gránátot oda ellőni. De nem igaz, hogy tehát ilyen részn is meg lehet akadni. Igen. Remember that the grenades are used for the range you selected when you last used laze. If the rangefinder decides that the distance is too close, or if you haven't selected laze, the grenade launcher will not fire. Also note that you don't need to laze targets to hit them with 5.56 rounds. Use range plus and range minus to target your grenade in front of or behind your desired target for radius damage. This is especially useful for targeting a window and arcing your shot to go through and beyond it. Try out the range features by destroying the target behind the large wall in stall number 1. You can accomplish this by selecting laze on the brick barrier and then using range plus to get the grenade well behind the wall. Aha, értem.
Ja, igen, tehát 32 méter ugye ez a téglafal, és távot növeljük, mondjuk ilyen 40. Nem értem, most megint nem világos ez így a számomra. Tehát jó. Próbálok rájönni, hogy most nincs már gránátom. Most nem értem, tehát mi van? Tehát van gránátom, nem? Nem, 0. De akkor miért nem veszi föl? Nem értem, gyerekek, ezt a részt komolyan. Tehát miért kellett ezt így megbonyolítani? Jó, igen. De oké, elfogyott, de akkor miért nem veszi föl? Tehát itt van. Ezt a lőszert már nem tud, ebből a lőszerből nem tudsz többet fölvenni. És miért? Nem, komolyan, de tehát csúnyán lehet játszani ezzel a soffal, én rájöttem, szépen nem. Gyerekek, Istenem, miért kell mindent így agyon bonyolítani? Tehát nem értem ezt a lézeres célzórendszert. És megint elmondja fél életét. Oh yes, come in. The Army has asked us to test out a new weapon for them. The Objective Individual Combat Weapon, or OICW for short. Are you familiar with it? Yes, I've heard of it. But everything I've read suggests it will Tehát be egy available gyakorló for several pálya részen se lehet Yes, túljutni. that's the Pentagon's official Áj, stance. In gyerekek. reality, though, the Csúnya, Army is ez much csúnya further nagyon. along in its development than the general public is aware of. I see. Let's try it out, shall we? Of course. Hát nem igaz, hogy The weapon's primary firing apparatus is based on standard 5.56 ammunition. As with your M4, the OICW has single shot, burst fire, and full auto firing modes. Try them out on the target in stall number 4. The OICW also functions as a sniper rifle with 20 times magnification capabilities. Look through the scope if you would, and hit target number 3 on the head. Nice shot. Notice the tactical readout available in the scope view. In the upper right corner is your rangefinder. In the lower right corner is your ammo count for both 5.56 ammo and grenades. In the lower left corner is a menu, which allows you to choose between weapon, lays, range plus, range minus,
and night vision. You can cycle through and select options in the menu using the weapon's special 3 and 4 keys respectively. Night vision is just what it sounds like. Selecting it turns your scope into a pair of night vision goggles. The weapon entry allows you to choose between 5.56 ammo and grenades. Select lays when aimed at the target in stall number 2. When you select lays, a red dot will appear in your view. Line up the crosshair with the red dot to calculate the correct arc for your grenade launcher. Now, destroy the target with a grenade. Nos, tehát most ezt nem értettem, ezt a lézerest. Tehát így. De megint ugyanazt csinálja, tehát most én rontok el amúgy valamit? Nem értem. Tehát pedig elmondja, de nem értem. Tehát most vigyem rá a lézert. Oké, leméri, hogy 26,4 méter. Oké, és most ezt a lézert vagy a célkeresztet vigyem rá, és megint el fog menni az összes gránátom. Excellent. Remember that the grenades are used for the range you selected when you last used lays. If the rangefinder talán decides that the most így. distance is too close, or if you haven't selected lays, the grenade launcher will not fire. Also note that you don't need to laze targets to hit them with 5.56 rounds. Use range plus and range minus to target your grenade in front of or behind your desired target for radius damage. This is especially useful for targeting a window and arcing your shot to go through and beyond it. Try out the range features by destroying the target behind the large wall in stall number 1. You can accomplish this by selecting lays on the brick barrier and then using range plus to get the grenade well behind the wall. Ó, igen. Tehát ezt csináltam az előbb is. Bemértem a falat. Tehát meddig növeljem a... Ja, aha. Good work. The OICW is also equipped with a threat bracket. When you sight in a target, the weapon assesses the threat and highlights enemies in red brackets to identify them as a danger to you. Civilians and innocents are unmarked by the bracket. Our good friends Randy and Richard here will help demonstrate this feature. Look down to the end of the firing range. Notice how Randy is marked as a threat, since he is carrying a weapon, while Richard is not. This thing has everything but the kitchen sink. Indeed it does. Feel free to practice on the firing range until you get the hang of it. It's a lot to take in all at once. Will do. And be careful with that thing. It's a multi-million-dollar prototype, and the Army wouldn't take too kindly to it falling into the wrong hands.
Understood. I'll take good care of her. I'm sure you will. Whenever you're finished here, the director will see you in the secure conference room. Thanks again. Jó. Na, akkor menjünk. Ez a fegyverről mutató, ennek most nagyon rossz szájíze volt, tehát... Nem mondok semmit, mert... Ez így nem esett jól. Tehát nem értettem, hogy most mi van a lézerrel, tehát, de annyi, hogy rá kell célozni a lézerre. Az igazgató. Ó, gyerekek. Nem ez a... Go about your business. Konferencia talán, igen. Oda akarok menni. Control room. Elevator. Gentlemen. All right. 1, 2, 3, go. They're expecting you inside. Ah, John, come in. Mr. Wilson and I were just discussing the unfortunate incident at the armory. Incident? Is that what you call it? An incident? Taylor's dead and Sam is barely hanging on. I wouldn't worry too much about Miss Taylor, John. Our sources are convinced that Taylor was involved in the armory's destruction. I don't see how that's possible. If she was in on it, why did Prometheus kill her? Who knows? Maybe she had second thoughts about killing Mr. Gladstone. Look, I know Taylor. There's no way she could be responsible. Someone on the inside has been feeding these guys information. Everywhere I've gone, they've been expecting me. We've had our eye on her for some time now, John. We have surveillance photographs of Ms. Taylor making contact with enemy agents. She had a lot of connections to the underworld, which is a big part of the reason we brought her in. It makes perfect sense. Not to me, it doesn't. Watch your mouth, Mullins, or you're gonna find yourself off this assignment. Calm down, both of you. Let's stick to the business at hand. The night the armory was destroyed, Sam Gladstone uploaded all of his research regarding Prometheus and Romulus. He did? Well, I was unaware of that. He did. But the file transfer was interrupted by the explosion. Fortunately, our techs managed to get most of it. And It seems that Mr. Gladstone uncovered Promethean operations in Kamchatka. He traced Dr. Dmitry Sestrigor, an old protege of Dr. Ivanovich, to a weapons plant hidden in the mountains there. We believe he's the man responsible for Romulus. what are the mission details? You leave for Kamchatka immediately, capture Dr. Sestrigor, and destroy the weapons plant. One question. If this Dr. Sestrigor used to work for Dr. Ivanovich, how do we know the good doctor isn't our mole? Well, Dr. Ivanovich was naturally under our umbrella of suspicion, but his whereabouts have been accounted for at all times. I want you to check out Dr. Ivanovich again. I still think Taylor's innocent in all this. We'll take it under advisement. Yeah, you do that. Good luck, John. We're all counting on you. Jó, tehát a cég kiderítette, hogy Madeleine Taylor volt a felelős a Hongkongban és a könyvesboltban történtekért. Úgy vélik, hogy a Prometheus azért ölte meg őt a kórházban, mert nem engedelmeskedett nekik. Most, hogy a besúgót már felderítettük, nyugodtan folytatod a megbízást. Ugye mondtam én is, hogy a csaj gyanús nekem is, hogy ilyen, tehát hogy ő a besúgó.
Na mindegy, igen, ez is olyan, hogy most vagy igaz, vagy nem. De én is arra tippeltem. Tudomásunk szerint dr. Dimitri Sestrogor Kamcsatkán egy katonai előőrsön tartózkodik. Ő az egyetlen, aki gyanúsítható Romulus vírus előállításáért. A feladatod elfogni dr. Sestrogort, és vissza kell hoznod őt a céghez, hogy ki tudjuk hallgatni, mivel úgy tudjuk, hogy ő is a Prometheus egyik ügynöke, azért tudnia kell valamit a szervezet felépítéséről, és arról a rejtélyes Alex Nasradról, arról az emberről, akit mind Vergara birtokán és Hongkongban is láthattunk, vagy láthattál, igen. Úgy tűnik, hogy ő lesz a Prometheus szervezetének a kulcsembere. A küldetés éjjel kezdődik, nehogy az ő... Ezt megint elírták, a küldetés éjjel kezdődik, ja, hogy az őrök ne vegyék észre szállító repülőt. Ennek ellenére valószínűleg meg fogják hallani és riadoztatják a bázis. Tuti. Felszerelés. Tehát éjjel lesz alap, szerintem. Na, nézzük ezt a taktikai fegyvert, de nem sok jó reményt fűzök. Nem tudom, elég hülye volt ez a lézeres megoldás. Hát, hogy én vagyok a hülye, de nem tudom, tehát komolyan ez egy vicc amúgy, hogy így el lehet akadni egy ilyen gyakorló pályán. Hát éjjellátó ebbe van. Hőlátó. Na, vigyünk egy ilyet, ez így tetszik. Rakétavető. M60 távcsövés, hát az se kell. Viszek egy shotgunt. Nem. Ezt viszem. Meg gránátot vigyünk. Gyújtógránát, rendben. Szerintem itt fog véget érni ez az epizód, tehát úgy, mint ugye az első Texas, az se volt egy ilyen hosszú. Úgyhogy megvárjuk az intrót szerintem, és akkor itt fogjuk befejezni a küldetést. A bázis környéke lesz. Showtime, Mullins. I hope you're as good as they say you are. You just make sure you're at the rendezvous point. Don't worry about me. I'll be there. If you don't freeze to death first. Everyone's a comedian. Megint ilyen habas táj lesz szerintem. Good luck, John. See you at the rendezvous. És ilyen krízisosan kiugrott. Ez ilyen kis bevezető, betekintés. Hát tud ilyen lopakodós pálya, de... Tudom irányítani az embert, vajon? Nem. De tudom. Tudom irányítani. Az erdőbe kéne. Nagyon jó. Kicsit így rá kell segíteni. És akkor innen fogjuk kezdeni valószínűleg. Nagyon jó. Tehát pusztítsd el a terrorista bázis vírus tenyésztő központját, keresd meg dr. Sestrogort és vidd ki a bázisról. Keresd meg a főutat, ami egészen a bázis
hátuljáig vezet. Jó. Itt ért véget a végigjátszásom 8. része. Ugye megismerkedtünk egy új taktikai fegyverrel, ami úgy magából jó, csak ezt mondom, ez a lézeres, célzós dolog, ez nem volt elsőre világos számomra, de lényegében most már rájöttem, úgyhogy lehet majd jól taktikázni a gránáttal. Úgyhogy innen fogjuk folytatni a 9. részben, Kamcsatkában. Jó kis havas pálya lesz, lopakodós szerintem, úgyhogy várlak titeket majd sok szeretettel. Ha tetszett a videóm, akkor osszátok meg a Facebookon, Twitteren, és iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Hamarosan lesz egy új unboxing videó is, de ennél többet egyelőre nem árulok el. Sziasztok!